két okból vagyunk itt. Kivételesen nem az órákat akarom megnézni, amit szoktam mindenütt, mert tudom, hogy fantasztikusan teljesítetek. Az egyik az, hogy ugye karácsony volt, és van nektek egy karácsonyi meglepetés. De amit most meg fogunk mutatni, az nem a karácsony, az is egy meglepetés, de nem a karácsonyi meglepetés. A karácsonyi meglepetést azt utána fogjuk megmutatni, ami mindenkinek szól. Ami most fog jönni, az, hogy az a néni, aki ott áll, aki kicsit a Gabi, ha ide jönne, akkor ugye az most lenne. Ő az összes Magyarországi iskolát fenntartó intézmény, most úgy tudnak, hogy végül nem kell megtanulni, annak a vezetője, aki nagyon lelkesen támogatja, nekem nagyon nagy ő barátom, de nagyon lelkesen támogatja a sportrendi programot. És amikor beszélgettünk, és mondtam, hogy én szeretnék olyasmiket is hozni a tanuláshoz, amit már a fiatal közmunkásoknak is jó, meg a felső tagozatosoknak, tehát már azt lehet megtanulni, hogy a valódi dolgokat hogy kell programozni, akkor nagyon lelkestek. Tehát az első meglepetés, amit mindjárt meg fog érkezni, már tudjátok, ideig be fog jönni, az itt marad az iskolában, mind a 6 ilyen pályákat iskola, hogy is benne vagytok az egyet-egyet, ami a felső tagozatosok, illetve a beindul a közmunkás képzés, akkor hát a szüleitek egy része is meg tudja tanulni a igazi nagy dolgok programozását. Na most nem azért mondom, de egy 3D-s nyomtató is jön, tehát vannak olyan dolgok, amit meg is tudtok valósítani. Úgyhogy vegyétek el a fantáziátokat egymás között. A másik meglepetés az, hogy ugye az osztályokban megvannak a programozáshoz szükséges eszközök, amiket az órákon tudunk használni, igaz? Nektek is megvannak. Vannak a tablettek, igaz? Na hát, azt mind ez az intézmény biztosítja, ezeket a programokat azért indítom el, hogy azok a gyerekek, akik ezeken a vidékeken élnek, ide születtek, ami szegényebb vidék, mint a Budapesten nagyvárosok, azok is megkapják ugyanazokat a lehetőségeket és esélyeket, mint mondjuk így a gazdag gyerekek. Showtime. Fly like a bird. Okay. Na ez itt marad, és ezzel is lehet tanulni programozni. Na ez mit szóltok? A kicsik is programozhatják. Nem, egy elsős, vagy egy óvodás, egy gyerek egy 5 éves. A gyerek te 5 éves vagy? Nem, ő állt ki, ő volt az egyetlen, aki megmentette a becsületet és kiállt rá szólni. És nyugodtan néz utána, hogy milyen fantasztikus futballedzési programok vannak. Én azt gondolom, hogy így viccesül először tudjuk el, és utána következően is. Jó? A bátorságot már nem akar.
mozgásra bírnak, hogy lássák, mert nyugodtan beljebb is legyen. Jó lesz. Nem én fogom, mi van? Hát miért? Nyíltan fogok volni. A kollégák jöttek meg hospitálra. Nem a fényszemről, hanem az adott távolság. Akkor ellenőrizzük. Jó. Gondolom már a kiegészítésben.